Gazdag programmal bővelkedett az egyhetes Jókai Napok rendezvénysorozat. Jókai Mol születésnapján prózamondó versenyt tartottak az iskolában, melyre a diákok a regényíró műveiből választott részletekkel készültek. Nagyon gazdag volt a válogatás, hiszen ő a fantáziája által, a romantikus képzeletvilága által százon felüli könyvet írt számunkra, és hála Petőfinek, aki eltántorította a Jókait a festészettől, és így lett belőle a legnagyobb magyar regényírónk. A gyerekek a prózamondó versenyen jellemzően olyan részleteket választottak, melyek a hazafiságról szólnak. Jókai példamutató értékű életet élt a hazafiságát illetően, hiszen ahogy ő nevezte az országot, Magyarországot, édes szép paradicsomkertnek nevezte, és szentnek minősítette. Az iskolában meghirdették azt a pályázatot, melyben Jókai diák éveit kellett feldolgoznia a diákoknak. A legfontosabb kikötése az volt a pályázatnak, hogy a gyerekek kézzel írott műveket adjanak be. 12 pályamunka érkezett be, pártatlan zsűri döntötte el a helyezést, és az első 6-ot értékeltük. Nagyon igényes, érdemes beletekinteni, mind külsőleg, mind belsőleg. Különösen kiemelnénk iskolánk egyik diákját, Lechner Emesét, akinek a pályamunkája nagyon csodálatos. A Jókai hét keretein belül került sor a műveltségi vetélkedőre, ahol a diákoknak tudásuk legjavát kellett adni, hiszen egymást váltották a matematikai, a magyar nyelvi, a természet és társadalomtudományi kérdések. A tagintézmény vezetője is pozitívan értékelte a gyerekek munkáját, melyet a Jókai Napok rendezvénysorozaton nyújtottak. Nagyon színvonalas volt a Jókai hét. A gyerekek nagyon felkészültek voltak, és tudjuk, hogy Jókai nem egy könnyű író, mesemondó, nagyon nehéz az ő műveit visszamondani, és ennek ellenére a zsűritől is azt hallottam, hogy érdemes volt eljönni, nagyon ügyesek voltak a gyerekek, és azt érezték, hogy a felkészítő tanárok is igenis ott voltak a gyerekek mögött, nagyon meg vagyunk elégedve. A Jókai Napokat a tagintézmény diákjainak műsora zárta. Nem mondok én údát dicséretedre, mint a magyar költészet nagyjai. Furulja szó az én versem, melengve és andalokba hódol, Jókai. A régi gyermek hálás szíve áldoz, mesemondó nagy gyermekünk neked, ki felfedezed a magyar családot, a sorsunk kevén beestöledet.